Tippek, trükkök, csali ötletek, végszerelék javaslatok, eredményes módszerek, versenyreceptek. Versenytitkok, Böne Gábor filmje. Ahány ház, annyi szokás, tartja a mondás. Igaz ez vizeinkre is, ahány tó, annyi szokás, annyi különleges halfogási technika. Minden vízterületnek megvan a maga sajátossága, és az a módszer, amely ott kiemelkedő fogásokkal kecsegtet. Ahol horgászni fogok, az a Szeged mellett található Matyéri evezős pálya, amely számos rangos horgászverseny helyszínéül is szolgál. Itt került megrendezésre 2012-ben a második országos féderhorgász bajnokság, ahol az előkelő második helyezést sikerült megszerezni Erdély Attila jelenlegi egyéni világbajnokunk mögött. Hatalmas küzdelemben mindketten a 3 fordulóban összesen 5-5 pontot gyűjtöttünk, és közöttünk mindössze a kifogott halsúly döntött Attila javára. Az itt elért kiváló eredményemet egy szokatlan technikának, egy egészen közeli partcéli pontyozásnak köszönhetem. Van, ahol ugye kell dobni 100 métert, vagy be kell dobni a tó közepéig, míg itt talán meglepő módon a legtöbb halat, főleg a nyári időszakban, amikor a víz kellően meleg, a part szélében, szinte a szákunk végében lehet fogni. Ezt a technikát valójában nem mi találtuk ki, nem mi fedeztük fel féderhorgászok, hanem az itt megrendezett úszós versenyeken derült ki, hogy gyakorta a 13 méteres megengedett maximális hosszúságú rakósbottól kintebb olyan 6-7, maximum 8 méteres távolságban mini rakóssal lehet az igazán sok és termetes, meglepő módon termetes halat partra segíteni. Ezek főként pontyok és kárászok. A dolog érdekessége, hogy itt a meder nem egyenletes. Hasonló, mint a mögöttem található lankás partfal, ugyanígy mélyül tovább a meder oldala is. Tehát nem egy egyenletes lapos mederfenéken horgászunk, amikor a part szélében próbálkozunk, hanem egy folyamatosan mélyülő, apró törésekkel, lépcsőkkel tarkított területet kell meghorgászni. Valószínűleg azért áll ide ki a hal, mert itt a part szélében a víz lényegesen melegebb, mint bent, ahol a maximális vízmérsége a víztározónak a nyári időszakban 3-3,5 méter mélységet is el tud érni, annak függvényében, hogy mennyire van föltöltve. Na most abban a mély kútban, ahol a víz hőmérséklete jó néhány fokkal hidegebb, mint itt a part szélében, természetes módon a hal szívesebben jön ki, és persze ha táplálékot is talál, akkor miért nem maradna itt? Nos, ezt a különleges partszéli pontyhorgászatot fogom most majd bemutatni önöknek. Azok, akik kedvet kapnak e film megtekintése után, hogy itt horgásszanak, számukra szeretném egyértelművé tenni, hogy itt, ezen a részen csak is kizárólag horgászversenyen, illetve a horgászversenyek előtt való edzésnapokon lehet horgászni. Ez a több mint 2 km hosszú pályaszakasz kizárólag az evezősöké, viszont ezzel párhuzamosan van egy tórészlet, ahol a horgászat minden időszakban engedélyezett. Ahhoz, hogy én itt horgászhassak, az intézmény vezetőjétől, Szovics Zoltántól kaptam engedélyt, amit ezúton is köszönök, azért, hogy itt a helyszínen tudja megmutatni azt a különleges pontyfogó technikát, amely a versenyen is kiválóan működött. A vízterület horgászati hasznosítója a Csongrád megyei szövetség, aki kiemelt módon gondozza ezt a vízterületét is, nagyon sok szép halat telepít bele, ezek főként pontyok és ezüstkárászok, kevéske dévérkeszeggel és egyéb keszegfajtával megspékelve. Van azonban egy nagyon kellemetlen halfajta,
amely ebből a vízterületből szinte kiírthatatlan. Nem néz ki talán, hogy mi ez, a törpeharcsa. Nagyon sok horgász életét, nem csak a versenyzőkét, hanem a túloldalt horgászok életét is megkeseríti. Szinte időnként lehetetlen őket kikerülni. Különösen bosszantó ezeknek az apró szúrós ördögöknek a jelenléte versenykörülmények közepette, amikor egyáltalán nem mindegy, hogy ezeket a 4-6, maximum 10 dekás törpéket, vagy a 30-50 dekás ezüstkárászokat, esetleg a kilós, 2 kilós, 3 kilós pontyokat sikerül horogvégre csalogatni. Sikerült olyan etetanyag keveréket találni, ez bizonyítja a remek eredmény is, amellyel ezek az apró törpeharcsák némiképp szelektálhatók. Fontos mindjárt tisztáznom azt, hogy ez az etetőanyag nem olyan, hogyha beszórjuk, akkor a törpeharcsa elmenekül, és csak is kizárólag ponty és kárász van rajta. Szó nincs erről. Az az etetőanyag gyártó, ami ezt felfedezni, és elsőként hozná forgalomba, szinte biztosan vehető, hogy megkapná a horgász Nobel-díjat. Erre szerintem még kicsit várni kell, de alapvetően mi is jó úton járunk. A versenyen egyértelműen azt tapasztaltuk, hogy nagyon jól reagált erre az etetőanyagfajtára a ponty és a kárász. Azért beszélt többes számba, mert ennek az etetőanyagnak az ötlete csapattársamtól, horgásztársamtól, Sisa Józseftől származik. Közösen gondoltuk tovább, és fejlesztettük végső stádiumába a Vad Szilva Fantázia névre hallgató etetőanyagot és a hozzá kötődő egyéb termékeket, amelyek között van pelletpak, aroma, pellet, dip és minden egyéb fontos kiegészítő csali is. Ez az etetőanyag édes kukorica és tigrismogyoró keverékén alapul, amely egy különleges Vad Szilva aromával van megspékelve. Az időközben elvégzett próbahorgászatok során kiderült, hogy nem csak matyéren, hanem az ehhez hasonló pontyos, törpés vizeken is nagyon hatékonyan működik. Még egyszer mondom, nem jelenti azt, hogy ez a keverék garantáltan távol tudja az etetésünktől tartani a törpeharcsákat. A törpeharcsákat csak is kizárólag a nagy számban érkező ezüstkárászok, pontyok tudják elzavarni, ezt a keveréket viszont ők nagyon kedvelik. Ezért lehet hatékony más hasonló jellegű vízterületeken is. A horgászhely elfoglalása után az első dolgom az volt, hogy beetettem. Ehhez egy speciális, eddig már forgalomban lévő Haldorado Special Rand névre hallgató feederkosár megújított, extra nagyméretű változatát használtam. Azért ezt a különleges zárt kosarat alkalmazom, mert ezzel gyorsan, hatékonyan, rendkívül pontosan lehet bejuttatni viszonylag nagy mennyiségű csalogatanyagot, és ami fontos, sok szemes terményt. Hagyományos kisméretű, kis átmérővel rendelkező zárt kosaraknak a hibája az, hogyha szemes terményt, például csimegokoricát, vagy bármilyen egyéb szemes magvat helyezünk bele, akkor egyszerűen nem tudjuk abból kirázni őket. Nagyon nehezen hullanak ki belőle, sőt inkább beleszorulnak. Na, ennek a nagy átmérőnek köszönhetően garantáltan ki fog ebből jutni. Ráadásul ügyeltünk a megfelelő méret kiválasztásán arra is, hogy a nemzetközi szabályzatban előírt maximális 5x7 cm-es méretkorlátozásba beleférjen. Ennek a kosárnak a pontos mérete 45 mm az átmérője, és 67 mm a hossza. Tehát ezt nyugodtan lehet használni bármilyen nemzetközi szabályzatnak megfelelő féderversenyen is. Kézenfekvőnek tűnne ilyen közeli parcéli horgászatok során egyébként kézzel bedobni a csalogatanyagot, mert hát a kukoricát sem nehéz bedobni 7-8 méterre kézzel, azonban ez kettő dolog miatt a versenyszerű féderhorgászatban tilos. 1. Kizárólag csak féderkosárral lehet bejutatni mindenfajta csalogatanyagot. 2. Ebben az esetben a parcéli sekély vízben, hogyha kézzel dobnánk be, vagy pedig kézzel ellendítve pottyantanánk rá a vízre, akkor hangos lenne, amely zavarhatja az óvatos nagytestű halakat, főként a pontyokat. Így ezért tulajdonképpen most ez a leghatékonyabb etetési mód a csendes parcéli horgászat során. A bocspic meglazulása jelzi azt, amikor a mederfenékre ért a kosár, egy picit rávárok, majd megrántom, és már is kiürült. Ennyi az egész. A horgászat során nincs szükség erre a nagyméretű kosárra, ettől egy kisebb méretű. A sorozatban ez egyébként a 3XL-es, ez a 2XL-es, és ez pedig az XL-es méret. Szembetűn egyébként a méretbeli különbség a hagyományos 10, 20 és 30 g-os méretekkel. Ahogy említettem, ezek egyértelműen, amikor szemes anyaggal, főként pontyra horgászunk, akkor hatékonyak. Én most a horgászat során a középső, a 2XL-es méretet fogom használni. Minden kosár a nagy mérete ellenére kicsi súllyal 10 g nehezékkel van ellátva. Kezdődjék hát a horgászat!
De jó kapás volt. Az első halacska, mindjárt egy ezüstkárász. Beelőzte a törpéket. Nézd, a spic apró rezdülései állandóan jelzik azt, hogy valamilyen hal itt van a környékben. Hát bizony az első halak, amik ide érkeznek, azok ezüstkárászok és a kikörhetetlen törpeharcsák. Ha szeretnénk, ha nem, akkor is fogunk belőlük. Ez a kihívás, őket kikerülni. Mint látható, egyetlen 1 g élő csalit sem raktam bele az eredetőanyagba. Kizárólag horogra van itt nálam néhány szem, de ezzel is csak csínyán bánok. Most például 2 szem kukoricát tettem fel a horogra, pont azért, hogy hát ha ez már nem kelti fel annyira az érdeklődésüket. Hát ha ki tudom vele szelektálni a hőn állított pontyokat és kárászokat. Még a 2 szem kukorica sem tudja kiszelektálni a törpeharcsákat. Sajnos ennek a kicsi halnak a testméretéhez képest nagyon nagy szája van. Ami ezen befér, az el is tűnik abban. Így önmagában a nagy csali sem tökéletes szelekció. A kosárba 1 marék kukorica és 1 marék etetőanyag keveréke kerül. Lazán belenyomva. Ja, oda nézz. Na, ez is valami termetesebb hal, de vajon mi lesz? Ó, egy újabb szép kárász. Egy újabb szép kárász a törpeharcsák között. Ennek bajsza van, még nem is sokkal nagyobb, mint a kárászok, de bizony ponty. Bízom benne, hogy előbb-utóbb a család többi tagja is, az idősebb tagok is megjelennek. Vissza is engedem minél előbb. A felszerelés, amit használok, az egy Spro Royal Sensitive Féder, 3,90 cm hosszúságú, a karakterisztikája medium heavy. Talán jobb lenne egy még lágyabb, akár egy medium vagy light karakterisztikájú,
de nem jellemző egyébként, hogy ilyen hosszúságban ennyire lágy féderbotokat készítsenek a gyártók, elgondolkodható egyébként, főleg, hogyha ez a fajta parcéli horgászat egyre nagyobb népszerűségnek fog örvendeni. Itt elsősorban a bot optimális hosszúsága miatt és a kellő rugalmassága miatt választottam ezt, ugyanis ezzel a bottal tudom azt megtenni, hogy miután felcsorisztom a horgot, és megtöltöttem a kosarat, nincsen más teendő, mint a felkapókart lehajtva, a horogelőkét kézben tartva, egy laza mozdulattal szépen belógatni a végszereléket. A bottal lekísérem, a bot spiccén érzem, hogy mikor lazul meg a zsinór, majd az ujjammal elengedem a főzsinort, és kirakom a bottartó villára. Nagyon fontos a fék precíz beállítása, tulajdonképpen minimális húzásra is meg kell tudni neki szólalni, mert a kapás, főleg a pontja kapása annyira vehemens, annyira agresszív, annyira gyors, hogy szinte letépi a bottartó ágassal a botot. Itt a ponty. Azt a mindenségit! Ahogy betettem, szinte azonnal megtalálta a csalit. 50 cm hosszúságú horogelőkét használok, így a kosár közelébe tévedő hal tulajdonképpen elsőként a horogra tűzött csalival találkozik. A horogelőke vastagsága 16-os, az lehetővé teszi egy kicsit durvább, határozottabb fárasztást is, így nem kell azon aggódnom, főleg a kisebb példányoknál, hogy esetleg a bólyakötelek közé rohannak, és alatt elveszítem. Egy újabb szép pikélyes ponty. A végszerelék, amit használok, a nemzetközi előírásnak maximálisan megfelel. Egy 50 cm-es horogelőkével kezdődik, amelynek vastagsága 16-os, a horog mérete 12-es. Egy speciális végfül található itt, amely fonott zsinórból készült. Láthatatlan, némi túlzással láthatatlan módon kapcsolódik az erőgumiba. Itt van egy gumi ütköző, ez meggátolja a felhelyezett forrókapocs elcsúszását, és ezen akadálytalanul tud csúszni egészen az összekötött fonott dobóelőkéig. Illetve hát a végtelenségig, mert ugye a nemzetközi szabályzatban előírtak alapján a végszerelék, az arra felhelyezett kosár a végtelenség csúszó kell, hogy maradjon. Fontos, hogy visszafelé is természetesen tud csúszni, előre, vissza, gond nélkül tud csúszni a megfelelő méretű karabinának köszönhetően. Ennek az erőguminak az a szerepe, hogy a rövid távolság miatt a szerelék rugalmasságát tovább tudom vele növelni, illetve a part szélén menekülő hal, a fejét rázó hal, a viszonylag kisméretű horog mellett is az erőgumi rugalmasságának köszönhetően a hal megtartás esélye sokkal nagyobb. Ezt a speciális erőgumival kombinált csúszó végszereléket, hogy miként lehet elkészíteni, hamarosan bemutatom a Dömepraktikák című sorozatban. Növekszik a méret. Itt van a pocska.
hihetetlen vehemens kapással indulnak meg a pontyok. Nyilván egyértelműen ez a rövid távolságnak, a parciáli horgászatnak köszönhető. Hogyha ekkor nincs jól beállítva az orsó fékje, esélye sincs a horgásznak arra, hogy megfogja. És nem is biztos egyébként, hogy kapitális méretű hal, csak egyszerűen pontya, amely lényegesen erősebben védekezik, mint a kárászok. Ilyenkor van óriási szerepe még annak a végszeléknek, amelyet kifejezetten itt sikerült elsőként sikeresen alkalmazni és bevetni. Ugye az erőgumi is abban segít, hogy a halnak az első vehemens kirohanását tompítsa, megfékezze, és a szerelék rugalmasságát a kiválóan beállított fékkel és rugalmas bottal együtt tovább növelje. Enélkül a kapás pillanatában azonnal letépni a hal a horogelőkét. Egész szép pocska. Biztos, hogy megvan legalább 2 kiló. A meleg vízben különösen erős a hal. És megvan. Ez az. Ó, de szép nyurga testű pocska. Ismét bebizonyosodott, hogy lehet a sok törpeharcsa között szelektálni a kárászt, és persze a pontyokat is. Íme a bizonyíték erre ez a gyönyörű nyurgatestű tőponty. Egy érdekes dolgot hadd mutassak, akkor, amikor már nagy mennyiségben, nagy számban találhatók itt a kárászok, és közöttük a pontyok, akkor élő csalival is lehet horgászni. Tehát a törpeharcsa egyszerűen kiszorul, eltűnik az eretés környékéről, mert a nagyobb méretű, természetesebb halak kiszorítják őt. Élő csalival persze sokkal gyorsabban lehet egyébként kapást elérni, mint egy-két szem kukoricával, míg az elején, addig, amíg ugye nincs kellő számú hal, nincs kellő számú kárász az eretésen, élő csalival való csalizás elképzelhetetlen lenne egyébként. Ez is azt jelzi, hogy azok a finomságok, amik a kosárba kerülnek, azok tetszenek a halaknak. Ez is egy termetesebbnek ígérkező pocska lesz. Ó, nem is olyan rossz pocska ez. Hopp, ki is akadt a hol a szájából. Itt egy újabb szép pocska.
mai nap utolsó potykája. Nézzük, mit adott ez a kellemes nyári délután. Mennyi alatt sikerült fogni. Uha! Íme a nyári délután gyönyörű zsákmánya, sok szép ponty, gyönyörű ezüstkárászok, valahol van benne törpeharcsa is, de szó szerint eltörpülnek a gyönyörű szép halak mellett. A mai horgászat tanulsága, hogy érdemes önöknek is szétnézni otthon a saját tapuknál, a lábuk alatt, mert lehet, hogy ott van a legtöbb hal, amikor nem is gondolnának rá. Érdemes a part közelében ezt a fajta horgászmódszert, ezt a fajta féderezést is mindenképpen megpróbálni.